Figyelem, ez a videó nem önsajnálattatás céljából jött létre, csak szeretném tudatni veletek, hogy mivel jár ez. Forog, jó. Hello, forog a felvétel? Jó, úgy néz ki, hogy igen. Jó. Szóval szevasztok srácok, üdvözlök minden kedves nézőt, én MTKlasz vagyok, ti vagytok a nézők, ugye a szokásos Mende Monda. És itt vagyunk egy elég, nem is tudom, olyan komoly per más témájú videókban, amit nem csak, hogy mit tudom én, Minecraft, meg gameplay, meg minden. És ebben a videóban egy sztorit fogok nektek elmondani a saját életemről, egy teljesen behatós sztorit, ami nélkül, hát nem is tudom, hogy mondjam, tehát, na, mindegy, nézzétek el, nekem rég videóztam, tehát kicsit más lesz most ez a videó, tehát ez elég komoly téma. Hát nem is tudom, hogy ezt igazából hol kezdjem el, tehát tudjátok, hogy ez, akit nem érdekel, vagy nem is tudom, akit nem érdekel, tehát ez nem gameplay videó lesz, nem lesz olyan pörgős videó, ez inkább egy podcast adáshoz tudnám hasonlítani, pedig nem az lesz, mert nincs itt senki, aki tőlem kérdezzen, vagy hogy valami. Igazából el szeretném nektek mondani, hogy egy Osteogenesis imperfecta nevű betegséggel, vagy betegségben szenvedek, azaz az OI, így rövidítik, azaz üvegcsontú vagyok. Az üvegcsontúságot ezt úgy kell elképzelni, hogy a csontjaim, az üvegcsontúság az úgy benne van a nevében, hogy lehet, hogy vagy nem lehet, hanem könnyebben törnek a csontjaim, tehát nem olyan rugalmasak, mint egy normál emberé. Szóval ezt már nektek rég el akarom mondani, hogy tehát ez egy olyan betegség, amiből nem lehet kigyógyulni, ezzel így születtem. És hát régebb, most már hál' Istennek kapok kezelést Bukarestben, Romániának a fővárosába járok. 4 havonta, és kapok kezelést mindig. De ez úgy volt, hogy amikor megszülettem, császárral születtem, császár, értitek? És mikor megszülettem már, akkor az első napon már eltörtem. Tehát annyira nagyon törtek régebb a csontjaim, hogy így csak úgy magától eltört. Tehát ültem így az ágyon, és el volt törve a csontom. Tehát így sokkal könnyebben törik az egész. Tehát így eltöröm, és kész, el van törve. Tehát, hogy itt sokkal, nem úgy, hogy mit tudom én. Ha egyet elesek, akkor az szinte 99%-os, hogy eltörik valami. Lehet, hogy két dolog is. Na, ugye most azért veszem fel ezt a videót, ezt már rég fel akartam menni, tehát amikor megcsináltam a csatornát, és gondolkoztam, hogy ezt akkor majd vajon hogy fogom elmondani a nézőimnek, meg minden. Beszéltem tapasztaltabb youtuberekkel is, nekik is elmondtam, hogy milyen helyzet, és ők is erre azt mondták, hogy akkor inkább már most mondjam el, mert így gondolkoztam azon, hogy mit tudom én, várok még, amíg meg lesz az 1000 feliratkozó, vagy még a 10.000, vagy 5000, vagy mit tudom én. Tehát várok, de mások is, több embert is megkérdeztem, mind azt mondták, hogy inkább már most el lehetne mondani ezt az egészet. Ennek ellenére azért nagyjából egy élhető ember vagyok, tehát hogy nem vagyok nagyon lebénulva. És visszatérve arra, hogy ezt én hogy miért vettem fel ezt a videót. Azért vettem fel ezt a videót, mert most is megtörtént egy törésem. És az Instagram követők már tudják, hogyha mindenképp kövessetek be Instagramon. És tehát, hogy azért, tehát most is eltörtem. Ugye én napi szinten, tehát bent a házban még totyogok, eljárkálok, de kint azért már nem olyan könnyű menni. Nekem tudok valamennyit menni, vagyis régebb tudtam, most már mióta elkezdtem nagyobb a súlyom, meg elkezdtem jobban nőni, azóta nem nagyon járkálok oda kint se. Inkább kint ilyen gyógymód bicikli, tehát ilyen 3 kerekű triciklivel járok. Iskolába pedig segítővel, asszisztenssel járok, kerekesszékben. Most ugye lekerült az osztályom a földszintre, úgyhogy ilyen szempontból könnyebb járkálni mindenhova. Tehát, hogy szépen csak begurulunk, bemegyünk az osztályba, és kész. Na bár most, ugye, hogy egy elég gyenge kerekesszékem van olyan szempontból, hogy ez a tengely, a 2 kerek közi tengely, az úgy másképp van kialakítva, tehát sokkal közelebb van, ami miatt instabilabb az egész kerekesszék. Tehát, hogy instabilabb a kerekesszékem, és ezért sajnos, vagy nem sajnos, jobban borul, tehát könnyebben borul. Na, most ez a törés eset is így történt, de ezt most itt nem fogom nektek végig bonyolítani. Erről lesz majd, fog érkezni erről a videó. Majd erről is szeretnék egy videót csinálni. Itt tricikliben járok, bent pedig néha totyogok, néha pedig van ilyen
vettünk ilyen, az emberek szokták ilyen hegyi túrabotot vettünk, amit így lehet állítani így a méretét, hogy mekkora legyen, és azzal így szoktam menni. Néha pedig gyalog, néha pedig van ilyen járókeret, amit régebbtől hoztunk, tehát régebb van meg. Az 2013-ban, ugye én 2008-ban születtem, tehát lassan töltöm a 14-et, és 2013-ban kimentünk Kanadába repülővel, hogy a két combcsontomba tegyenek ilyen teleszkópos rudat, amikor nő a csont, tehát amikor így nő a csont, meg így hosszabbodik, akkor a rúd is így vele együtt nő. Volt, tehát mind a két combomba, a jobbba és a balba is tettek ilyen rudat, egyformákat, és most megint kéne menni, mert ugye a sok törés miatt elgörbültek egy ilyen 25 fokot a rudak, és ez az egész rúd azért kellett, azért is kellett, mert ugye így, tehát születésileg egy üvegcsontú gyerek az nem is tudom, hogy mondjam, egészséges végtagokkal születik, tehát ilyen görbe csontom volt nekem is, mikor kicsi voltam, és azokat így szépen, mikor kimentünk, erre nem emlékszem, hanem mondták, hogy így, mikor így van egy ilyen görbecsont, eltörték itt, és itt, úgy tették a rudat, és akkor már egyenesen fort meg. Azóta tudok járni, tehát nem tudtam 2013-ig járni, akkor tanultam még járni, azóta van minden, de be is vágok egy videót, hogy járok régebb. Megkaptam a két rudat, és ugye a törések miatt azok elgörbültek, és most is a jobb felső combom tört el. Az is így elgörbül, hát nem ennyire, de elgörbült így egy kicsit így a rúd. Úgyhogy aztán megint fel kéne vegyük velük a kapcsolatot, csak ugye most a Covid miatt nem olyan könnyű járkálni. Megint fel kéne venni velük a kapcsolatot, kéne nekik szólni, hogy kéne menjünk megint egy műtétre, hogy cseréljék ki, és lehet, hogy többet nem kéne cserélni, soha többet. De ez nem biztos. Ez az egész üvegcsontúságot nem csak én vagyok, tehát van egy ilyen, nem tudom, egy ilyen számítás, hogy minden 50 000. gyermek üvegcsontú lesz. És ezt az üvegcsontú betegséget is több skálára osszák. Ide a leírásba kaptok egy linket, hogy tehát így van, hogy első, második, harmadik típus, hogy azok mennyire súlyos, meg mennyire nem súlyos, tehát van olyan is, hogy üvegcsontú, de nem látszik rajta, meg hogy nem is törik, tehát szinte olyan, mint egy normális ember. És én a 3-as típus vagyok. Leírásban majd kaptok egy linket, hogy egy weboldalt, ahol szépen bedob, és ott írja, hogy hányas típus. Jelenleg én 8 típust kaptam meg, de ez mindig változik. Tehát a régebben 4 típus volt, aztán most 8 típus van, tehát össze-vissza van, tehát ez egy kicsit ilyen bonyolult mechanika. Erre az egész újra nincsen gyógymód, tehát én így születtem, így is fogok meghalni. Kezelni viszont lehet, ugye, ahogy mondtam, járok Bukarestbe, és ugye, ahogy mondtam, 2 fémrúd van a lábamba. Gondolkoztunk, hogy lábszártörésem is volt elég, azt hiszem abból 5 volt. Gondolkoztunk, hogy a szüleimmel, hogy tegyünk ki a lábszáraimba rudat, tehát tetessünk ki, amikor mentünk. Azt mondták az orvosok, hogyha nem törik gyakran, tehát most gyakran, mit tudom én, nem törik el minden évbe, vagy minden már 2 évbe, akkor nem szükséges. Tehát combtörésem sokkal több volt, mint lábszártörésem. Tehát ugye combtörésem ezzel együtt volt, vagy van 8, lábszártörésem van 5, és van 2 kartörésem. És ugye egy kicsit, hogy pozitívabb dologról is beszéljek a videóban, milyen egy hétköznapom? Egy hétköznapom nagyjából olyan, mint egy átlagos emberét, most az átlagost azt értem, aki nem küzdik ilyen testi problémákkal. Iskolaidőben reggel korán olyan 7 körül kerek, elkészülök, és utána autóba ülünk, bemegyünk az iskolába, kivesszük a kerekesszéket, beleülök, édesapám szokott vinni iskolába, ő megy dolgozni, tehát úgy van, hogy mindig bemegyünk, először megállunk az iskolán, nem az közelebb van, onnan engemet lerak, az asszisztensem már ott vár, ő is viszi a gyerekét iskolába, ő korábban megy, mire mi beírunk, ott van, 7:30-ra szoktunk kb. Beírni, aztán édesapám elmegy dolgozni, mi az asszisztensemmel bemegyünk, lezajlanak az órák, néha szünetben ugye kimegyünk, mert a földszinten van az osztályom,
és nagyjából ennyi, tehát az iskola az ennyi. Utána hazajövünk, ugyanígy itthon nem szoktam nagyon kerekesszéket használni, tehát mondtam itthon biciklivel, vagy triciklivel és botokkal közlekedek, meg aztán beülök, egy tudom, lehet, hogy gépezek, lehet, hogy videót vágok, lehet, hogy igen, utána házit írok, megcsinálom a leckéket, készülök holnapra, és nagyjából ennyi. Tehát ilyen, mikor nincsen törésem, de mikor törésem van, akkor teljesen más, mert ugye olyankor muszáj az iskolából hiányozzak, és olyankor kb. 30 napra szoktam, tehát egy bő hónapra szoktam gipszet kapni, ahogy ez most is van, és akkor olyankor itthon maradok. Most ugye a Covid miatt, ha van online suli, akkor becsatlakozok, ha nem, akkor nem. Ez mindig másképp adódik. Milyen, ha eltörtem? Tehát bennem, mikor megtörténik az eset, ez legtöbbször úgy történik, hogy esek, vagy elesek, vagy kiesek valahonnan, vagy leesek. Tehát régebben olyan is volt, az egyik kartörésem az úgy volt, hogy felültem a lépcsőfoknak, tehát kb. Ilyen magas volt a lépcsőfok. Felültem a lépcsőfok első fokára, és akkor onnan leestem, és ahogy így azt hiszem, így próbáltam így a karommal kivédni, itt eltört. Mikor megtörténik, ez úgy szokott lenni, hogy belül bennem van az a gondolat, hogy jaj, megint miért történt meg, miért van ez, fáj is, tehát a törés az szinte, ha nincs rúd, akkor nagyon fáj, mert ugye olyankor elmozdul a csont. Ha van rúd ugye a combcsontjaimban, akkor nem nagyon fáj, mert nem mozdul el a törés, mert a rúd tartja. Igen, tehát, hogy történik? Bennem megvan mindenféle ijesztő gondolat, hogy miért történt, miért van ez, miért csináltam, bár egészséges ember lennék. Minden kívül, legtöbbször, tehát most ezt majd elmesélem a videóban, hogy történt ez a törés, ez is jön hamarosan. És ez úgy volt, hogy vagy úgy van, hogy jön a mentőbe beültetnek, felvisznek a sürgősségéről, amint kerül hely, visznek az orvos röntgenezőbe, megröntgeneznek, és akkor kiderül, hogy el van-e törve vagy sem. Ha el van törve, akkor legjobb esetben, vagy hát legtöbbször gipszet kaptam, és olyankor ugye helyre kell tenni a csontot, ha görcsösen, vagy ha behajlítva tartom a lábamat, ameddig el van törve, olyankor mindig ki kell egyenesíteni, rögzíteni kell. Az egyik legfájdalmasabb, néha el is altattak, mert nem akarták, hogy nagyon fájjon, tehát így volt most ez az utolsó törésemnél is. Elaltattak, mert nem akarták, hogy nagyon szenvedjek. Úgyhogy ennyi. Tehát nagyjából ilyen, mikor történik, mikor eltörök, tehát mikor van egy törés. Eddig összesen, ha valakit érdekel, 15 darab törésem volt ezzel együtt. És nagyjából ennyi, ez a töréses história. Most biztos páran gondolkoztatok azon, hogy most akkor ebben az egész új históriában van-e valami jó, valami pozitív, vagy mind csak negatív, és akkor szegény én, meg mit tudom én. Hát van. Tehát van pozitív dolog is. Nagyjából az osztálytársaim is tudják, hogy, vagy hát nem nagyjából, mert mindenki tudja, hogy mi ez a dolog. Az új vigyáznak rám, vannak jó barátaim, mindenki jó, ismernek, szeretnek, nem... Eddig még nem volt olyan, hogy nagy kiközösítsenek, hogy jaj, ez most akkor kerekesszékes, mennyi innen, nem is foglalkozunk veled. Nem nagyon tapasztaltam ilyet, nyilván volt, és még biztos, hogy lesz, tehát nem mondom. A pozitív dolga, hogy ilyenkor, mikor eltörök, akkor maga a törés az ugye megvan, meg hogy gipszelni kell, meg gipszesen ülök itthon, meg hogy minden, de azért ilyenkor nincs nagyon megszab, hogy mennyit gépezhetek, akármennyit ülhetek, gémelhetek, játszhatok minden. Szüleim nagyon kedvesek és segítőkészek, mindig segítenek, ha van valamit, ezt innen is köszönöm, és egyszerűen nagyon, tehát jó így is. Tehát nem mondom, jobb, hogyha mehetnék suliba, de na. És még bennetek lehet az a kérdés, hogy én ezen hogy tudtam túltenni magamat, tehát ez egy több éves, nem is tudom, ilyen lelki dologszerű volt, hogy túltenjem magam ezen, mert néha azért volt olyan is, hogy mások fociztak, meg mit tudom én mit csináltak, játszottak, én meg csak ültem a kerekesszébe és néztem őket, és néha azért nem mondom, volt olyan gondolat, hogy jaj, most én is hogy mennék oda focizni, hogy játszanék velük, biztos érdekeset játszanak, vagy mit tudom én. Hát ezen úgy tudtam túltenni magam, mert most már nem nagyon érdekel, tehát ez van a kész, úgyis így fogok meghalni, nem érdekel senkit, most már kész, tehát
Túltettem magamat több éven, vagy 2 éven keresztül nagyjából. Sokat gondolkoztam, de aztán végül rájöttem arra, hogy úgyis ugyanaz van, és ha most kezdek én minden nap bőgni, meg hisztizni, hogy ja Istenem, most nem tudok én futni, meg nem tudok velük részt venni, játszani, meg minden, akkor olyankor úgyis ugyanaz van. Tehát most hisztizek, vagy nem hisztizek, ugyanaz van. Tehát, hogy tudjátok ezt, vagy akinek mondom, akinek még van valami problémája, meg mit tudom én, az gondolkozzon egy kicsit pozitívan, hogy úgyis ez van legtöbbször, és velem például úgyis ez van is. Hiába, tehát túltettem magamat, mert ez van is, kész. És ennyi. És legtöbbször napközben eszembe se jut, hogy lenne, vagy hogy én most üvegcsontú vagyok, és akkor nem tudok mozogni, vagy nem tudok úgy mozogni, mint a többiek, meg mint tudom én, tehát minden esetre én meg szeretném köszönni a figyelmet erre a videóra, köszönöm, hogy végignézted, és volt türelmed végighallgatni ezt az egészet. Ráírásba találtok egy típus weboldalt, ahol meg tudjátok nézni, hogy hányas típus. Én megmondom még egyszer, 3-as típus, 3-as vagy harmadik? 3-as típus vagyok, és nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Aztán mikor visszakerülök az asztali gépemhez, jönnek még videók, gameplay videók is, meg bármilyen videó jöhet, írhatok kommentbe ötleteket. Én köszönöm a figyelmet, és akkor szevasztok! Nowhere to